Akkor meg itt marad. Na, szóval az van, Hogy kell megvagyod a fikákat? Így? most már annyira nem volt velem. Mi a bély? Burko? Jó, van, hát mondjad, hát. Ha várjunk, hogy mondja rám. Én szeretek benne. Film is közben ülök. Aha, persze. Jó. Telesző világszínház. Ülző. Írom CD-re. Aztán egyszerűen nem a Guide-t nézem, hanem magamat a tévében. De hát jó. Aztán te is mondod, bele csak a tévében. Ja, már abban lennék. Na mi van, Pubi, abba hagytad? Elkapott, jó. Ügyes volt. Nem bekapott. Ja, azt akartam neked mondani a múlt, hogy jöttem haza szombaton a barátoktól. Fél 8-kor. Halat sütött, minden megettük, jó, és vágyam volt, mondom, még el kéne menni, de a vihar keletkezik. A bazdmeg félúton nem elkapott, az anyámba jó Isten. Mi kapottál? Megfürödtem. A nápa? Komolyan mondom, megfürödtem. Hát nem bírtam az 500 méteren, nem minden addigra. De nem látom. Legis hullam minden. És az baj? Ha nem volna baj, gyorsan kicseréltem a nadrágukat. Hogy piszkos legyen. Nem, tisztára. Nyomjad még neki nyugodtan. Nyomjad neki gőzi. Szevasztok lányok, mit csináltok? Rózsi, Julis, hova mentek? Most interjút készítünk vele. Ne magyarázzál te nekem, Julis. Julika. Ja, te Rózsi. Jaj, bazd meg ma is. Szóval arról van szó, Miről is? na azt akartam mondani, hogy akkor eláztam. Ez 2 hete volt kérlek szépen. Elgázoltál. Akkor mosogodtam utoljára. Mosogassam még egyszer. Nem, akkor eláztam, akkor utána. Biri még agé? A bűn. Ha halljak meg, egy óráig biztos bírja. Mondok még, akkor mondok. Mondja csak, halljak meg. Persze, csak ennyi a gép. Úgysem már neki. Figyelj csak ide. Az Na, öröm hát, velem persze, találkozni, nem? Mi? Öröm velem találkozni, nem? Hát... Ja. Igen, Én is igen, szeretlek. jó a humoros. Azzal. Jó a pücsöd. Bírja még az. Jó van. Meséljé. Mesélek. Hogy készül a pixelámi? Figyelj ide. Hogy készül a pixelámi, hallod? Ne, a pixelámival nem foglalkozok. Miért nem? Mert drága. Piroska Nem, volt, csak- érted? Meg a korpos. Ment a nagymama. Nádasba. Nem a nádasba, mint az apás faszász, ment a nádasba. Piroska a nagymamához. A nádasból lakott a nagymama? Nem lakott a nádasba. Az erdő szélira. Bokorba. Nem a bokorba lakott egy házba. Jó. Gyere már, Julis, mondd már meg nekik. De nem bírok már velük. Halba. Mondom, házba. Házba. Halba. Házba lakott a nagymama. A farkast meg mögötte a nagymama. Megbasztam. Aztán bemegyült az ágyába. Ki a piroskával? Nem, a piros kapó vitte a süteményt, adjál már békén, ne De a sütemény szóval volt? mert belezavarodok az egész. Milyen süti volt? Na mondom, akkorka volt a piroska. Mekkora? Mekkora? A nagymamához. Mekkora volt? És a nagymama jött ki vele szembe. Nem magyaráznám bele, innen a nagy gyertő vitte, a Robitú vitte a süteményt. Hova vitte? Hát a nagymamához. Kinek a nagymamájához? Milyen Hát az sütit? ő nagymamájához. Milyen Hát sütit vitt? Krémet? de így nagymama. Mama. Kavarsz már nekem nagyon. Milyen? Na, mi? Málnásot vitt? Mondom, Nem, nem tudom milyen sütemény Elpesed. volt, de finom volt biztos. Kóstoltad? Aztán Nem nyaltam. figyelj ide, Vagy nyoltad? odaért a nagymamához. Hú nyaltok, alul vagy föl?
Mondom, a farkas már be volt öltözve. Kinek? Az agyba. Kivel akarta? Piroska még felugrott az ágyra, És akkor majd Pupis mondta. nem úgy. Na, most figyelj ide! A farkas volt beöltözve az ágyba, ne zavard már meg, az meg már hülyét. Igen. Úgy az vagy. Felugrott a piroska